Mondan idegbeteg. És azt mondja, hogy menjünk vele, megmutatja, hogy hol történt az eset. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Jó van, hát akkor derítsük fel a Goblin támadásnak a helyét. Azt pusztítsuk ki az ott lévőket. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. Ott fenn. This way. Oké. Na, addig köszönöm szépen Kihalaca, Mr. Proli, Teddy Bears, Patyi Peti, Ninus, Jéger Toretto, Ádám, és Ból. Köszi neked is a feliratkozást. Kiha, köszi a 34 hónapot. Mikrobiológus, neked is köszi szépen a giftet. Köszi, srácok. Na, pusztítsunk goblinokat. Hogy portolt mögém? Az Isten áldjon meg. Kapcsa. Hol van Szem? Arresto momentum. Descendo. Glacius. Meg a mellékküldetéseket nézem, a slow az mi lehet? Levioso. Slow az vajon az... Jajjajjaj, bocsánat. Most azért fog meghalni, mert a mellékküldetést próbálom csinálni. Erre föl kéne emelni egyet. Nem földre csapni. Ja, de a Loyalist Commandert kell. De meg az Assassin kell lassítani. Oh, azt rontottam el, hogy a típusát kell nézni. Na, lehet, bocs, megölni. Kicsit ezen elméláztam, elnézést. Honnan lőnek? Ja, ott vagy, Johnny. Revelio. Levioso. Accio. Incendio. Bocsánat. You've made your last mistake. Na, ő a commander. Na, őt kell lassítani. Levioso. Revelio. Igen. Na, hol vagy, commander boy? Azokkal mi történt? Ja, csak elteleportáltak. Az a commander. Áó. Nagyon jó. Amúgy csak több XP-t kapok, hogyha megcsinálom, szóval nem tudom, miért szarakodok vele, de... Nem adta be, érdekes. Hoppá! Ez bead. Jó sok hírpot itt el kellett használnom, mert itt szarakodtam. Ja, hát itt még lootok vannak. Na jó, nem arra megyek ülni. Those loyalists deserved what they got. Na, jók a hangok, igen. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out,
racing towards the fire, worried someone would be hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. Jézus. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. Lehet, hogy valamit It may látott be a kis csaj, és grasping azért billiards, átkozták but I meg. keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? Nézzünk körül, hát ha megtaláljuk, mit Seem to titkolnak a have set up camp here for a gonosz specific koboldkák. reason. They have stations for everything. Incendio! Ja, Whose investigálok. home was this? Bit abandoned long since I've lived here. Revelio. A Hogwarts professor lived here once, centuries ago. That's all I ever heard. I've heard goblin dig sites like these are popping up everywhere. Ásnak valami után. It's a wonder the Ministry isn't doing more. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Amúgy föl vannak gírálva a rohadékok mindig, igen. House itself. És vizet is isznak a kútból. This well looks familiar. A szemetek. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. Ez volt a visszaemlékezésbe. When? Give me a moment. I'll explain in a second. Ezt a falut johnizták meg a keeperek, nem? Igen. Mert azt mondta a srác is, hogy emlékszik erre a helyre. Itt volt az egyik merengőben az emlék. Revelio. Még valamit meg kell találjak? Meg. Hoppá. Nem az alút. Úgy. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Nem tetszett nekik ez a fotó. Azt a mindenség itt neki. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Így van. Isadora Az Morganor. Izaura lakott itt. She was one of the keepers. The keepers? Like in Ajánl. Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. Igen. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. Igen. And now you've been witnessing memories left by keepers. Ahogy mondod. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it? You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Jó, hát akkor ez a hely mindenképpen fontos, Sebnek a saját története miatt, nekünk pedig azért, mert ez volt az a helyszín, amit láttunk a Is it keeperektől. blocking something? Only one way to find out. Intézem! A stairwell. Mondjuk ezt kívülről is láthattuk volna. Ja, de hogy lefele vezet az út. Ez mágikus köd, mert úgysem Why mozog. bother blocking a stairwell? Várja, ha rám There might nyúlnak be az something indák. here worth a closer look. Fúj, gyújtsuk föl They've left all azonnal. of this stuff strewn about. It tells me they're after something bigger. Lumos. Ez a izé, az a növény, ami lefolytotta őket az első részben. Ez meg a naplója a jánynak. Aha, valami betegség pusztított itt. Mert ugye tudjuk, hogy
Tudjuk, hogy ő meg az apja fájdalmát akarta elmulasztani. Azért utaztam ide, hogy tanuljak. Veszítsem el a reményt. Nem tudok a szemükbe nézni. Orvosok nem tudnak tenni semmit. Folytatnom kell a kutatásomat. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Ördöghurok, köszönöm. Pontosan. És hogy van a versike az ördöghurokról? Na? Na? Revelio. Közben reveláljál itt. Lumos. Hogy menjek tovább, robbantsam föl? Incendio. Jó. Lumos. Revelio. Lumos. Ott van a going to believe this. edevis tükre. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Ott látom. Ott megint átlátok a tükrön. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Understood. Well then, Jó, hát akkor vissza tudunk menni a kastélynak a titkos szobájába. Ugye ez az Undercroft, ahol gyakorolgatják a vaksráccal a spelleket. Igen, amúgy ördöghurok, gyilkos újú lény, de fut, ha rásüt a fény. 5-öst kaptok. Ez nem szemüveg, ez mágia erősítő okuláré. Srácok, az újonnan jövőknek mondanám. Why would the door lead us here? És főszereplőnek nézek ki tőle. Look. Hoppá. Egy festmény, amit széttéptek. Biztos az egyik keeperé volt. Az meg, nem tudom, a vasárnapi keresztrejtvény egy darabja. Seems as if something's missing. 5 betű. Let's have a look. Az első T, az utolsó 3. A feliratkozáshoz szükség, mármint hogy a boldogság kulcsa. Tier 3, az van odaírva. Gondoltátok volna? Beszarom. Anything helpful in the note? Nem amúgy valami rúna. A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. I can't be sure, of course, but I don't Igen, think so. Nyilván a hugát is valamilyen ősi mágiával átkozták meg, azt a fekete genyót láttuk a geblányoknál. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? Hoppá. You did not. Sounds Mardekár Malazárnak egy titkos skriptóriuma is volt a Roxfortban, bármit is jelentsen ez. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Cian would unfold into all of this. Oké. I'll be in touch. Na jó. Akkor meg kell fejtsük ezt a kis üzenetet, ezt a kis rúna cetlit, hogy majd tovább göngyölítsük ezt az ügyet. De azért plusz egy talentpontot kaptunk, az sosem rossz. Jó. Itt tartunk jelen pillanatban. És várni kell szerintem, hogy tovább mehessünk, de addig elmehetünk a szükség szobájába. Mert most már biztosan megnőttek a kiváló tenyésztett növényeink.
Nagyon jó. Bármikor beleportolok a falba. Ott vannak a kis csáprágóink. És a fluxus kondenzátor. Nagyon jó. Eladjuk a cuccainkat. És hát kellenének a kombat növények. Lootoltam egyáltalán bármit. Valamit lootoltam. Úristen, az a sityka. Gyönyörű, gyönyörű. Amúgy megy a haul szettünkhöz. Bár nem olyan elegáns, mint a kalapzat. De egyébként kiváló. Sok cuccot nem tudok eladni. 2. Jó, az nem jobb. Amúgy nagyon szép mintás. Azt kell, hogy mondjam. Jó. Money count. Na várjatok. Van tentakulám. Kell a chip-chop cabbage, a rágókáposzta, meg kell a mendrék. Valaki nem emlékszik, mennyibe kerül a rágókáposzta meg a mendrék a bótban? Mert ebből a kettőből még kell venni egyet-egyet. Csak nem tudom, hogy adják. De elmegyünk Roxfortba. Igen, hát 300, 500, 600, igen, ez a kérdés. Nem mindegy, hogy mennyi. Ki vannak számolva a galeonjaink, nincs jó világ. Még nem indult be az állatbiznisz. $860. Melyik boltba vettük? Az öregasszonynál vettük a zéket, ugye? Gáz. Jaj, nehogy már nem lehet berepülni. Ó, de szemetek vagytok. Na, ha ezt tudom. Erre írjatok egy számot. Bármelyik mai trendi trap zenének megfelel. Csókolom. Pénzt hoztam, mi? 500 a mandrákus, és 300 a rágóka. Ne basszatok ki, hogy 30... Oh. Ez az. Ki volt számolva? Ki volt számolva? Éppen hogy. Jó. Na, kell nekünk egy verekedés valahol. Balhét kell keressünk. Hol lennék, ha balhé lennék? Itt biztos balhéznék. Nem gazdaságosabb megvenni a magokat? De igen, Hirx, az. Hát amúgy neked erre nem kell válaszolnom, hiszen tudod, hogy mit csinálunk és miért. Na, tessék. Tessék. Nagyon jó. Akkor már inasba rakjuk őket, ha itt vagyunk. Szóval nyilván gazdaságosabb a magokat megvenni, meg a recepteket, azt fogjuk, ugye most azért vettem meg, mert 17-16 van, és most ne kelljen megvárni azt a fél órát, amíg azok leteremnek. Alapvetően nyilván ugye arra gyűjtjük a pénzt, hogy megvegyük az összes receptet, és utána soha többet ne kelljen ezeket megcsinálni. Csak szorít minket az idő most. A stream végéig nem lennének meg. Úgyhogy ezért így. De ezeket mind a nagy ültetőbe kell amúgy ültetni. Csak meg kell venni a receptet. No. De srácok, elérkezett a pillanat,
hatalmas flipendózások következnek. Remélem felkészültetek a szexi tanárnénivel. Bouncing tentacular. Bouncing tentacula. Micsoda ötlet, kedves asszonyom. I've finished the activities you assigned me, Professor Garlick. Wonderful. I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Imádtam a taszkjait, tanárnéni. I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Tanárnő, köszönöm. Ready to learn flipendo? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Igen, a csukló mozdulatot tanítsa meg, hát direkt csinálja. Tanítsa meg a tekerő mozdulatokat, tanárnő. Flipendo! Igen, Mrs. Dana, köszönöm. Wonderfully done. If you'd like. Mrs. Dana. Jézusom. Na nézzük. Flipendo. Nagyon forgató. Flipendo. Compulso. Ez az. Jó. Amúgy annyira nem egy nagy szám a flipendo. Mert amúgy a lecsapós spell az nekünk jobban jön. Bár amúgy úgy kell ugye, hogy ide kellene az Arresto Momentum, ide a lecsapó, és ide a Levioso. Nagyon jó. Ez az. Na ez is megvan. Szuper. Akarunk-e talentpontot költeni? Ha már ilyen szép nagy 21-es szép szállegények vagyunk, mondjuk mindjárt megnyílik a legutolsó. Stupefy több stunt ad. 2 spelt lövünk vissza. Nem nagyon szoktam fölemelgetni az enemiket. A flipendo is tud átkozni. Stupefy is curse-öt rak. Ezt megvesszük, hogy a curse több ideig maradjon fönn. Ez jó lehet single target bossoknál, hogy továbban megátkozva és nagyobbat rakunk rá. Jó. Vesztek. Mi van még? Nagyon jó. Sebastian és Ominis valamin vitatkoznak a nagy terembe. Hát nézzük meg, min vitatkoznak az öreg szebék. Nagy terem, nem common room. Így van, a tanárnő lehet gyakorolgatni a flipendót. Köszi a 49-et közben. Nyalifali, Namek és Bóli még egyszer neked. Köszönöm. Na mi a vita tárgya, gyerekek? Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Úristen, a sötét varázslatokról beszélgettek? Benne vagyok, én nagyon sötét vagyok. Srácok, én totálisan sötét vagyok. Mehetnek a sötét varázslatok. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. Mehet pedig. I reminded him that Anne needs a cure. I'm curious about the dark arts. Mehet. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. Very well. But do keep this between us. Igen. Ominous learned dark magic from his parents. Oh. Are you familiar with the Cruciatus curse? Hallottam már a Crucióról, igen, barátom, mesélj még. Crucio, correct? The Cruciatus curse. Also known as the torture curse. A kínos átok. Apparently, Annyira kínos kimondani. had no qualms about casting us on muggles for sport. Ominous described the sound of the victims' cries as horrific. Oh.
As punishment, his family cast it on him. Oh! The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Aha. Hát a vaksrácnál így házilag vasárnapi ebédhez a Cruciót így gyakorolgatták Muglikon, tehát ő annyira nem szereti ezeket a tiltott átkokat. How horrible. Poor Ominous. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Jó, szóljál, ha megtaláltad Mardekár Malazvár titkos szkriptóriumát. Mehet a Crucio gyakorlás, drága Szebb, mehet. Ominisnak nem mondjuk el, mert némileg PTSD-je van a tiltott átkoktól. Egy kicsit fucked up családból származik, ha úgy akarok fogalmazni. Wingardium Leviosa kell, a következő Neti küldetés. Hát az öreg Netitvel derék beszéltünk tényleg, illetve mehetünk csillagtan órára. Hogy hívták a csillagvizsgál asztronómia órára? Úgy hívták magyarul is? Asztronómiának. Professzor Sáh. Menjünk! Csináljunk egy asztronómia órát. Csillagásszunk egyet. Én benne vagyok. Megíroz gombot nyomtam, ne legyetek én. Quest. Lokáció. Jó, hogy felfedeztük tegnap a egész Rockfortot, az sokat segít. Igen, Astronomy Wingbe menjél bele. És Astronomy Tower, az az egy nincs meg. Hát most melyik van legfölül vajon? Készülünk az EZO TV karrierre. A vaksrác rokonai ebben a korban Voldemort nagyszülei, nem? Nem hiszem, csak azt tudjuk, hogy Mardekár leszármazottai a rokonai, de hát elég sok leszármazottja van, I guess. De lehet, hogy én nem figyeltem, ez nagyon könnyen lehet, magamat ismerve. No mellékküldetés, most más dolgunk van, órára kell menni. Gyere már ide! Ez a könyv, ez baszakodik velem. Hova lettél? Köszönöm. Megint lépcsőzhetünk. Nem a szükségszobájába megyek. Föl. Hello, Nick. Átmentünk félig fej nélküli Nicken. Lehet, hogy ettől lett félig fej nélküli. Na, csillagásszunk. Egy jó kis asztronómia befejezésnek. Wow. And your reading is the dragon. Na, a csillagokból is a jövőt olvassuk ki. Hoppá, bocsánat. Perhaps you're due for an adventure. Yeah. Ladies. Professor Shah. Shah, professor. Astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Igen. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Mr. Takar megosztja velünk a teleszkópját. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Bocsánat. Bring it into focus? No. Bring the telescope into the focus. No. Hello? I trying to find the focus? Yes. Good focus.
Sir, I think your computer has a I expect virus. all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? Yes, I put in. Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Did you try turning it on and off again? Tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Do you have the latest update to the Windows? Dismissed. Ne, csúnya dolog, bocsánatot kérek, így sosem lehetek a negyedik legnépszerűbb I don't influencer. believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Aha. Hello, Amit. Amit, nagy Nice to meet asztronómia you. gyerek. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Direkt csinálják velem, ezt komolyan mondom, ezt direkt csinálják. That's very kind of you, Amit. Megosztja velünk Are a you sure you won't need teleszkópját. I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. Bocsánat. It's only the pinnacle of all Egy personal egyszer jó ember stargazing leszek, implements. ígérem. But my old model's not too shabby either. Goblin cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Yes. Come find me there afterwards and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Okay, I bring the telescope. I will try to use the telescope. I put the telescope in the chest. Is there any telescope in the chest? No telescope in the chest? No? Incendio. Incendio. Very fiery spell. Incendio, very fiery. Yes, there is the telescope. I put it in my pocket. This was his old telescope. Looks practically brand new. Yes, I've put the telescope in the pocket. Pristine night for stargazing. Ah. Do not let it be wasted. As you see. Professor Shah, I'm interested in learning more about astronomy. It is increasingly rare to find a student who seeks after things celestial of their own accord. But if you truly desire to chart the courses of the cosmos, you must rid your mind of the terrestrial babble of others. Jó, amúgy nem olyan szörnyű. We ourselves are not unlike blank star charts, you know? Egy-két szó van, amit úgy mond, hogy Canvases beszarok. waiting to be inscribed with all that the universe has to offer. Do you understand? A put a kedvencem. Thank you. Thank you, Professor. I look forward to stargazing. I am glad to hear it. Should be a stellar night for it. Glad to hear it. Jó. Na, Amit, teleszkópozzunk. Amit, gyere, fogd meg a teleszkópot. The perfect night for... Oh, hello again. Hello. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Igen. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Titkos csillagokat akar találni velem, Amit. Nagyon jó. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Let us get moving while the stars are still out. Úristen, nagyon jó. No need to convince me. Let's get going. Shall we? Shall we? Mehetünk csillagokat nézni az éjszakába Amittal. Hát ilyet. Gondoltatok volna, egy ilyen romantikus programmal fogunk zárni? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. Okay, I will try to find the table. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Stargazing kentaurokat fogunk találgatni. Nagyon jó, találkozunk kentaurokkal, Amit. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Jó, Amit, ez most már kezd nagyon forró lenni. Nem baj, de én nem olyan vagyok, Amit. Tehát még egyszer elkezded mondani, hogy milyen szép a csillagokat nézni. The Gobstones Club are cowards. Here I am,
charging ahead. Why don't you lead the way? Jó van, ám be vagy szarva? Jó van. Gyere, amit mutatom. Mutatom a utat, amit? Incendio! A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Revelio. Amit, could I ask you something? Oh, certainly. Do you have a credit card? Na, bocsánat, nem akartam semmit. Where precisely is the table we're looking for? According to an old astronomer's chronicle I found in the library, it may be somewhere along the castle wall. Okay. Actually, that's all I wanted to know. Oh, very well then. Very well. Na, amúgy nem veled akartam beszélni, a Field Guide page-re akartam rányomni. Jó. Merre ugorjak le a kastélyfalon? We have to find the astronomy table. Oké? Ja, várja, ott a kastélyfalon kell menni? Ó, te jó fiú, nem kellett volna leugranom, mi? Gyere, Amit, we have to find the table. Yes, yes, this way. This way we need to find the table. Ah. Revelio. Incendio. Oda néz, ott lesz az a csillagvizsgá. Ó, Amit, gyere, nézzük együtt. Not this close to school, Amit. Ez az. Use. Revelio. Nem ez az? Forog. The constellation should appear near the center of your view. Near the center? Ja, várja, de bele kell zoomolgatni. Rotate, rotáti. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Ott is van. Hát milyen szép. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. Igen. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Yes. Nagyon jó. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. Nagyon jó csillagász leszel, Amit. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Köszönöm, Oh, Amit. and about my old telescope. Don't bother returning it. Megtarthatom a teleszkópját, ez az. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Nagyon jó. Megismertük Amitot, aki nagy csillagász akar lenni, és megtanultuk. Rájöttünk, hogy mire jók ezek az asztalok. Csillagképeket tudunk vele keresni. Hát ezt nem gondoltam volna. Mik vannak? És akkor most már ezt is gyűjtögethetjük. Szerte Rockfortba. Hatalmas gombázásokat lehet itt a kastély mellett előadni. Jó! Na itt tartunk. Oké, these are the quests. Onnan megyünk, hogy Netivel. És már netis küldetést nem kezdjük el, mert akkor végleg meghalok. Visszacsúszunk 5 helyet a influencer népszerűségi listán, de innen fogjuk folytatni Netivel. A Falbarton Castle-ben találkozunk. Ugye ő mondta, hogy nyomoz nekünk a goblinok után, hogy abszolút szaglászik, hogy mi a helyzet, úgyhogy ő vele folytatódik majd a fő küldetésünk. Nagyon szépen haladtunk ma, az első 1 órát leszámítva, ami agyérgörcs volt mindannyiunknak. Azon kívül abszolút professzionális megmozdulásokat adtunk elő, még mindig nagyon divatosak vagyunk, úgyhogy holnap délelőtt innen fogjuk folytatni, srácok. Köszönöm szépen mindenkinek ma is a velemtartást, a támogatásokat, a segítséget a chaten. Holnap még egy jó pénteki Hogwarts Legacy, hétvégén pedig ráhatok a pénzfarmolásra is, hogy az összes recept meglegyen, és akkor jövő héten már ki lehet pimpelni a szükség szobáját, rengeteg asztallal, rengeteg növényjel, akkor tele leszünk potionökkel, és nem állíthat meg minket a hard mode egyik nehézsége sem.
tudjuk pörgetni a sztorit, gyűjthetjük majd a szebbnél szebb állatkákat, meg minden egyéb. Amúgy gyönyörű ez a hét, hogy ezzel játszunk, ez még mindig fantasztikus ez a játék. Én nagyon élvezem, igazi fanservice a Potterheadeknek, úgyhogy ja, de látom, hogy ti is nagyon szeretitek már. A VOD komment szekcióban lázadások vannak, hogyha valamelyik nap nincsen kint új VOD, úgyhogy most megyek és kirakom a tegnapi abszolút mellékküldetésezős Roxfort felfedezős részt. Ha valaki azt nem látta, nézzétek vissza, mert az egész Roxfortot átfésültük, és nagyon sok easter egget találtunk, úgyhogy azt érdemes megnézni. Úgyhogy az érkezik hamarosan a Nessaj Gamingre, egyébként meg holnap találkozunk 9:30-tól, délután pedig fazmofóbia stream lesz 4 órától, a már ismert csapattal, úgyhogy az is elég mókás lesz. Bekövessétek a menetrendet, meg a socialöket, meg minden egyebet, és akkor nem maradtok le semmiről. Köszi, hogy velem tartottatok még egyszer, srácok, jó pihenést, jó játékot azoknak, akiknek holnap indul a game, ugye 10-én a Nem Deluxe Editionnel. Jó pergetés nektek. Köszi. Köszi. Holnap tali. Szevasztok, srácok. Pa, pa.